Múlt héten a Vasas elnöke és legendái is jártak nálunk, mert hogy nagy a baj a Fáji utcában, a futballcsapatot birtokló befektetőt békés elvonulásra szólítják fel, vannak tartozások, pedig a Híd Zrt. Nagy reményekkel érkezett egy éve Angyalföldre. Most a futballtársaság egyik korábbi, mostani vezetője, mindjárt kiderül, mert bonyolult ügy ez, szóval Faragó Attiláék segítője Gál László következik. Jó reggelt kívánok, szervusz! Jó reggelt, szervusz! Na most én itten összeszedtem veled kapcsolatban. Korábbi ügyvezető, a tulajdonosi képviseletet ellátó személy, elnöki tanácsadó, segítő, erőlétjelző, csapatmenedzser, klubigazgató, az ügyvezetés azon tagja, aki a szakmai oldalért felel. Szóval hát ez egy ilyen magyaros, nem? Igen, ez teljesen magyaros. A teljesen felém közvetített titulusom az az, hogy a tulajdonosi képviseletet ellátó személy a Vasas Futballklub Kft-nél. De várjál, ez azt jelenti, hogy te vagy jogosult aláírni? Tehát te Nem. Tehát ez egy informális... Igen, ez egy informális poszt. Nyilván... Nem te utalod a fizetéseket? Nem. Hát egy gazdasági társaságnak megvan ezeknek a dolgoknak a rendje, hogy működnie kell. Ez az ügyvezető, minden esetben az ügyvezető, így van. Javaslatot tehetek, és ezeknek a javaslatoknak a végrehajtásáig elmehetek, de nyilvánvalóan az ügyvezetés az, aki adminisztratív ezeket tudja igazolni. Te gyakorlatilag napi szinten egyeztetsz a tulajdonossal, a Faragó úrékkal, a befektetővel? Igen, ennek a menet ez az volt, hogy napi szinten volt kontaktálás. Mind a mai napig? Hát helyek közel, igen, az január 16-a óta ez a kapcsolat nyilván a Faragó úr elfoglaltsága miatt sokkal kevésbé volt napi, de így is megvan. Hallgatott a véleményedre? Én azt gondolom, hogy igen. Akkor te vagy az, akit mindenki átkoz most, nem? Hát nyilván van, akinek az olvasatában én lennék az, én nem hiszem egyébként. Igen, mert fórumokon lehet olvasni, hogy Gál László az, aki eltapsolta a pénzt, elköltötte a tulajdonos pénzét, és most itt a balhé, itt a baj. Hát én soha nem szerettem ezeket a igazából fórumokat, vagy az így nyilvánvaló az én szempontomból, ez érthető is, de hát szó nincs erről. Mi a helyzet most? Én onnan közelíteném meg ezt az egész dolgot, hogy ugye most már több mint egy éve a Híd Zrt. Átvette a 99%-os tulajdonlását a Vasas Futball Kft-nek, átvette egy bizonyos állapotot, és én az előbb a bevezetődben elmondtad, hogy nagyon nagy reményekkel érkezett, és én azt gondolom, hogy Faragó Attila tényleg nagy reményekkel érkezett, és szeretett volna egy nagyon komoly, biztos anyagi alapokon működő gazdasági társaságot csinálni a Vasas Futball Kft-ből. Be kell látni, hogy ez nem jött össze? Nem. Én nem látom ennyire sötéten a jövőt, de azt látni kell, hogy azokat a szerződéseket, amiket az átvétellel kapcsolatban aláírt, azok az ő szempontjából egyáltalán nem voltak kedvezőek, és az ő szempontjából egyáltalán nem voltak szerencsések. Tehát a Híd Zrt. Aláírta őket, én azt gondolom, hogy ő részt akart venni a magyar futballban tulajdonosként. Nyilvánvaló, hogy az a kapcsolati tőke, vagy azok a személyek, akik a magyar futballban részt vesznek, azok az ő üzleti érdekeltségeiben is segítségre tudtak volna lenni, vagy segítségre tudnának lenni. Nem is titkolta. Nem is titkolta, igen, és én azt gondolom, hogy a mai világban ennek így kell lennie, vagy így kell működnie. És akkor emiatt a vágyakozása miatt gondolhatjuk azt, hogy túl elhamarkodottan ugrott ebbe bele annak idején? Én nem tudok másra gondolni, én nem hiszem, ezt tudom. Tehát ilyen szerződést, amit ő a Vasas Futball Klub tulajdonlásával kapcsolatban aláírt, ilyen szerződést igazából véve átfontoltan és átgondoltan nem ír alá az ember, legalábbis a magyar labdarúgásban. Hát akkor ő... Ami azt jelenti, hogy rengeteg kötelezettséget vállal át, és rengeteg olyan bevételtől esik el egyébként ezáltal, amelyik én úgy gondolom, hogy egy normális átadás-átvételnél az új tulajdonost illetik meg. Mennyi most a tartozás?
Nem tudom, ezeket ügyvezetői szinten kell megkérdezni. Informálisan a nagyságrendel tisztában? Még nagyságrendet se szívesen mondanék, mert nem szeretnék az a típusú ember lenni, aki vájkál olyan dolgokban, vagy olyan zsebekbe, amire igazából véve nincs teljesen tiszta rálátása. Azt tudom, hogy és abban Faragónak én azt gondolom, hogy teljesen igaza van, hiszen az elmúlt kommunikáció arról szólt. Volt egy ügyvezetés, amelyik rosszul mérte föl mind a saját képességeit, mint a Vasas Futball Kft. Képességeit, mint vállalkozás. Rettentő rossz döntéseket hozott, ezáltal a csapatot olyan helyzetbe hozta, a csapaton nem csak a játékosokat, hanem magát az ügyvezetést, vagy magát a tulajdonost értem, amivel egy iszonyatos nagy, magyar szempontból kezelhetetlen nagy anyagi lukat hagyott maga után. Ennek a pótlásának a lehetőségeit keresi most a tulajdonos, én úgy gondolom, és ezáltal vált ilyen nehézé ez a helyzet. Na jó, de hát azért az történt, hogy egy évvel ezelőtt megvásárolta ezt a tulajdonrészt, persze lehet mondani, hogy nem volt megfontolt, meg nem volt elég ügyes, vagy túlságosan lelkes volt, mindegy, megvásárolta, most vannak tartozások, mi ebből a kiút? Hát, hogy azt mondja az anyaklub, hogy adja vissza most már, fizessek azért, és adja vissza, meddig lehet ezt így húzni? Én szerintem egyáltalán nem lehet. Nyilvánvaló vitákat nagyon sokáig lehet húzni. Hát igen, csak én nem igazán tartom. A csapat, nem? Igen, ez a legnagyobb veszély egyébként. Én nem nagyon tartom korrekt dolognak ebben az esetben a Vasas Sportklub viselkedését, ezt el kell, hogy mondjam. Hát ők meg azt mondják, hogy olyan régóta várnak valami fajta megoldásra, vagy a számlák kiegyenlítésére. Nézze, ez egy sokkal összetettebb probléma. Markovics László, mint a sportklub elnöke, az első pillanattól kezdve abszolút tisztában volt avval, hogy milyen helyzetben van a csapat, vagy milyen helyzetben adta át a csapatot. De ő nem azt gondolta, hogy esetleg hogy ennél több pénze van Faragó Attilának? Én azt gondolom, hogy gondolni sok mindent lehet. Felelősséggel viseltetni egy futballklub iránt, mint például a Vasas Futballklub, az meg egy másik dolog. Én úgy gondolom, hogy nem kezelte helyén ezt az egész dolgot, mint ahogy egyébként az ő reakciói úgy szintén nem a helyes út felé terelgetik a csapatot, hiszen amikor valaki sportklub elnökként felelős beosztásban arról kezd el beszélni, hogy 2012-ből amatőr alapon kell működtetni egy csapatot, akkor ennek az egész dolognak a komolyságát kérdőjelezi meg. Azt mondd meg, hogy nem, mi lesz ennek így a vége? Tehát ragaszkodik Faragó Attila a Vasashoz, a Nyíregyházához nem ragaszkodott, onnan eljött a befektetőcsoport, ragaszkodik a Vasashoz, nem volna egyszerűbb ebben a zavaros helyzetben kiszállni? Hát én a Faragó Attilával folytatott beszélgetésem során nekem ennek a véleménynek pontosan az ellenkezője jön le. Nem akar kiszállni? Nekem mindig azt mondja, és én nem csak úgy mondja, hanem én egyébként a személyes viselkedése alapján is úgy ítélem meg, hogy ő szereti ezt az egész dolgot csinálni. Egyáltalán nem mondott le azokról az elképzelésekről, amivel ő a Vasas Futball Kft-t egy kimondottan jó vagy üzleti alapon megalapozott gazdasági társasággal akarja tenni. De akkor ez neki nagyon sok pénzt kell még beletenni. Én remélem, hogy megtalálja annak a módját és a lehetőségét, de nyilvánvaló, hogy azok a változások, amik napokban történtek, értem itt az edzőváltásról. Nyilvánvaló, hogy ennek az anyagi luknak, amit az előbb említettem, az eltüntetésére irányuló törekvéseket mutatják, hozzá kell, hogy tegyem, hogy, és ebben egyáltalán nem értettem egyet Faragó Attilával, ez nem a jó irány. Már mi nem a jó irány? Ezek a változások ennek a úgynevezett anyagi ellehetetlenülések a megoldására edzőt váltók, játékosokat dobálók ki átgondolatlan, megfontolatlanul. Egy olyan edző... Akkor itt a tanácsadó meg a tulajdonos nagyon sokat vitatkozik. Igen, de hát én azt gondolom, hogy ez teljesen normális. Tehát ez nem egy elrugaszkodott dolog egy gazdasági társaság életében, hogy a tulajdonos... Mikor jön az a pont szerinted, amikor azért ebben a most jelenleg ilyen képlékeny állapotban azért valamit nagyon határozottan mondani kell. Itt a pénz, átutaltuk, csináljuk tovább, A, B, hát végig gondoltuk, hagyjuk. Ez a pont, ez eljött. Eljött? Tehát én szerintem, én ezt úgy érzem, nem lehet tovább húzni.
azt az állapotot, pont a mai nemzeti sportban, már bocsánat, hogy nevén nem vittem, de olvasom a megbízott edző nyilatkozatát. Tehát ez nem egy állapot, és nem egy európai kultúrát viselkedés. Tisztában kell lenni, vagy a közvéleményt is úgy kell tájékoztatni, hogy ami a valósághoz a legközelebb eső álláspont. Már pedig ez az, hogy ezek a fiúk, vagy ezek az alkalmazottak, akik jelen pillanatban ott vannak a Vasas Futball Kft-nek, hónapok óta gyakorlatilag nem jutottak hozzá azokhoz a feltételekhez, vagy ahhoz a pénzhez, amit a szerződési feltételek nekik előírnak. Nem kapták meg a pénzüket, teljesen magyarán fogalmazva. Jó, akkor azt Ettől függetlenül én azt gondolom, hogy tisztességgel és becsülettel tették a dolgukat, nem felmentve őket, de én a Vasas nimbuszához mérhetően abszolút korrektül végezték a feladatukat. Akkor magyarán mondva gyors megoldásra van szükség. Figyelni fogjuk és visszatérünk. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen.